mozgó képtől a mozgó képig. Első rész. Fényképezte Bernd Appenmoor és Christoph Schlingensief. Narrátor Kaló Flórián. A magyar változat a Magyar Televízió megbízásából a Mikroszinkron műtermében készült. Munkatársak Sarodi Tibor, Kovács Gábor, Fehér Tamás, Takácsi Gizella. Zene Anthony Moore. A film a Nekez gyűjtemény filmtörténeti anyagának felhasználásával készült. Írta és rendezte Werner Nekes. Az elmúlt évek során filmes munkám mellett behatóan tanulmányoztam a film előtörténetét. A film olyan felfedezések sorozatának végterméke, amelyek kezdetben a mágiával és az alkímiával, a titkos tudományokkal voltak kapcsolatban. A film az élet művészi ábrázolása optikai tér és mozgás illúziók segítségével. Hosszú út vezet a kamera obscurától a modern filmkameráig, amit a film készítésekor is használtunk, valamint a Laterna Magikától az álló és mozgóképek kivetítésén át a ma ismert filmvetítőgépekig. Számtalan találmányt és optikai játékot tekinthetünk a modern film előfutárának, amit mindjárt le kell szögeznünk, a mozi teljes egészében látásunk fogyatékosságán alapszik. A film keletkezése szempontjából alapvető jelentőségű volt az a felismerés, hogy az emberi szem lusta. Egy ideig megőrzi a látott képet, és ami még fontosabb, nem képes szétválasztani a következőtől. Nézzék ezt a mechanikus játékot. A gyorsan forgó korongon a színes foltok vonalakká állnak össze. Számomra az 1826-ban készült taumatróp vagy varázskorong a leglényegesebb találmány a filmes információközlés felé vezető úton. Gyors egymás utánban következik egy kép, szünet, majd egy újabb kép. Mindez egy sajátos mozgással ötvözve két egymástól tökéletesen eltérő információt olvaszt egyé. Joseph Plateau 1831-es fenakisztiszkópján viszont egymástól alig eltérő képek sorát láthatjuk. Az információt nem tartalmazó részt, vagyis a képek közeit, a rések közötti szakaszt akarja ki. 1834-ben Horner ebből a korongból fejlesztette ki a dob alakú zoetrópot. Renault 1877-ben készült praxinoszkópja meghatározott szögben elhelyezett tükrök segítségével növeli a képek megvilágítását. Maré kronofotográfiája egyetlen képbe sűrítve bontja a mozgást fázisaira. A filmkamerával felvett képeket bemutató mutoszkóp vagy kinóra a pörgetős könyvecskék módszerét alkalmazza. A film akkor született meg, amikor sikerült megoldani a képfolyam felbontását a felvétel és a vetítés során. Ha a Laterna Magikát meghajtó szerkezettel kombináljuk, ami lehetővé teszi a képek kivetítését, ugyanakkor elrejti a filmtovábbítás mechanizmusát, már is birtokában vagyunk a modern filmtechnikának. Ezen alapul mindaz, amit eddig láttunk, és ezután látni fogunk. A kamera obscura, a szobanagyságú sötét kamera, a fényképezőgép és a filmfelvevő előfutára. Az arab Ibn al-Haytham említi először, kb. 1000 évvel ezelőtt. A kis kerek nyílás, amelyen keresztül a fény a szemközti falra vetít egy tótágast álló képet, a lyukkamera őse. Minél kisebb a nyílás, annál élesebb, bár sötétebb a kép. 1568-ban a velencei Daniele Barbaro helyez elsőként optikai lencsét a nyílásba, ami sokkal élesebb képet eredményez.
1685-ben Würzburgban készíti Johannes Zahn tükörreflexes kamera obscuráját. Így már nem kellett a képnek a feje tetején állnia. ...1727-ben Johann Heinrich Schulze felfedezte a sötétség hordozóját. A napfény hatására ugyanis az ezüstnitrát elfeketedett. De a képet még nem tudta rögzíteni, csak 50 évvel később jött rá Scheele svéd kémikus, hogy az ammóniák alkalmas erre a célra. 1826-ig kellett várni, hogy Nicéphore Niepce 8 órai expozíciós idővel fotografikus képást hozzon létre egy aszfalttal bevont bádoglemezen. Ez volt az első fénykép. ...1806-ban megszületett a kamera lucida. Wollaston fényes képet tudott előállítani nappali világításban, ám a rajzlapra kivetített kép csak prizmán át volt látható. A tárgy és képmása közötti különbség jól látható Dürer és Leonardo perspektíva tanulmányain. 1660 körül Van Hoogstraten a térábrázolás szabályait követve festi ki csodadobozának belsejét. Már a 17. században készültek kúpos vagy gömbtükör segítségével élvezhető anamorfikus ábrázolások. Különböző szélesvásznú technikák, mint például a cinemaszkóp, ma is alkalmazzák az anamorfikus torzítás elvét. A lencserendszer összezsugorítja és a hengerre vetítve elrejti a képet, majd ugyanez az optika széthúzza és ismét láthatóvá teszi. Íme a hengeres anamorfózis. A fény művészi alkalmazásának legősibb formája az árnyjáték. Eredete a mágikus-kultikus szertartásokra nyúlik vissza. A vajang kulit figurák felhasználásával még ma is tartanak ilyen előadásokat Jáva és Bali szigetén.
A görög árnyfigura a török Karagőz árnyszínház hatását tükrözi. A 17. században az ázsiai árnyékszínház kínai árnyjáték néven ismertté válik Európában. A kivágott figurákat olykor ki is vetítették. Az árképek lehettek fehérek vagy feketék. A fehér árnyképek esetében a negatívot vágták ki, és a falra a pozitív kép vetült. Ez a fából faragott rudacska rebellis játék. A falra vetülő árnykép a tulajdonos politikai nézeteiről árulkodik. Az árnyjáték ma is a gyerekek kedvelt időtöltése. ...1678 1678-ban Van Hoogstraten árnyszínházat hozott létre. A csak árnyjátékokat előadó Théâtre de Séraphin nagy népszerűségnek örvendett a 18. század végén. A Rotomágo a mágus című árnypantomimnak különösen nagy sikere volt, mert az ebben szereplő figurák a néző szeme előtt változtatták alakjukat. Nagyon népszerűek voltak a miniatűr mechanikus árnyszínházak is. A Living Silhouettes nevű optikai játék alakjai a fényben életre kelnek, mert az árnyfigurák egyes részletei elhajlanak a papírlaptól. Egy korai árnyanimációs színház, amelyet a rajzfilm ősének tekinthetünk. A gyertya 4 különböző mozgásfázisban vetíti a figurákat a festett háttérre. Az 1915-ös Ombró Cinema nevű árnyszínház vékony fekete sávok mögött felbukkanó, vagy épp elrejtőző mozgásfázisok árnyékát kelti életre. A Laterna Magicát a páduai Giovanni da Fontana írta le először 1420-ban. De csak a 17. században lett népszerű, amikor a holland Huygens és a dán Wallenstein járta Európát kivetíthető diaképeivel. A 18. és 19. században továbbfejlesztették a Laterna Magicát, egyszerre használták tudományos célokra és a gyerekek szórakoztatására.
1720-ban Schübler említ egy Laterna Magicát, amely az időt vetíti a térbe. Látják ezt az órát? Ennek a számlapja kirajzolódott a szemközti falon. Az óra szerkezetképe mozog. A kivetített idő volt tehát az első mozgófilm. Alig, hogy feltalálták a Laterna Magicát, már is megpróbálták az állóképeket mozgásra bírni. A legegyszerűbb módszer az állóképek lassú mozgatása volt. Egyszerű, de meghökkentően érdekes Peter Muschenbroek 1730 táján készült szerkezete, amely elmozdítható üveglapokkal működött. Child kromatrópja az absztrakt filmek előfutára. Ahogy a kamera obscurától a fényképezésen át a filmezéshez vezet az út, a Laterna Magicától az episzkópon és a diavetítőn át eljutunk a filmvetítőgépig. És a képek mozgatására szolgáló számtalan felfedezés már szinte filmes kifejezési eszközöket eredményezett. Ez a tudományos demonstrációs korong a naprendszer bolygóinak mozgását mutatja be. Az átvilágítás egyik legegyszerűbb módszere a kép átjuggatása. Perforált grafika a 18. század elejéről. Ezt a 32 lapból álló csillagtérképet 1825-ben adták ki Londonban.
A litofánia a 18. században keletkezett. A festetlen porcelánlap domborműszerűen van kiképezve, amin ha átvilágít a fény, láthatóvá válik a kép. Eine 1882-ben Új-Kaledóniában készült dombormívű metszet egy kagylóhéjon. Ha kiitták a kávét a Viktória korabeli csészéből, egy női fej jelent meg az alján. Lámpaernyő, színezett litofániával. Ez a közönségesnek látszó tükör csak akkor fedi fel a titkát, ha átvilágítják. A vízjel is rokonságban áll a litofániával. Az elrejtett képi információ előcsalogatása dörzsöléssel való felmelegítéssel. Hasonlít a film előhívásához, hiszen az szintén rejtett képeket vet fel előttünk. Itt akkor válik láthatóvá a kép, ha szorgalmasan dörgöljük. A varázsfestmények színei a víz hatására tűnnek elő. Ez a fürdőruha viszont a vízben láthatatlanná válik. Amikor Johann Heinrich Schulze felfedezte a Scotophorust, a sötétség hordozóját, az jelentős lépés volt a fotokémia irányában. Ezek viszont fényhordozó foszforral bevont képek, amelyek magukba szívják a fényt, majd kibocsátják a sötétben. Itt a megvilágítás szögétől függ, hogy milyen vizuális információ jelenik meg. Fotografálni annyit jelent, írni a fénnyel. Ennek a lóversenynek az eredményét viszont tűzzel írják.
A bőrből készült figurákat tartó kéz hőfoka állítólag az illető erotikus töltéséről árulkodik. 1864-ben mutatja be Roussel fotók nagyítására szolgáló grafoszkópját. A fotózás kezdetén nem tudtak még nagyítani. E célra tükröket használtak. Portrémontázs a korai évekből. Az egész elfér a tenyerünkben. Lord Charles Stanhope találta fel a fényképek mikroszkópikus kicsinyítésének módszerét. 1870-71-ben már használták is ezt a technikát Párizs ostrománál. Az üzeneteket postagalambok továbbították. Később a Stanhope fényképeket a legkülönbözőbb tárgyakban rejtették el. A kínai pálinkás pohár alján erotikus képet rejtettek el. Amikor megtöltik, a kép megjelenik az ital felszínén. A kukucska doboz, a pípsó őse, a manierizmus perspektíva dobozaiból és csodakamráiból fejlődött ki. A 17. század közepétől mutatványosok járták be Európát laterna mágikáikkal és kukucska dobozaikkal. A 17. században még a perspektívikus ábrázolás foglalkoztatta az embereket, a 18. században már a különböző fényhatások. A doboz nyílásaiba átvilágítható képeket ragasztottak. Az egyiptomi piramisok a világ harmadik csodája. A nappalitájból éjszakai látványosság lesz. A párizsi Rue Ferronnerie és a Boulevard Saint-Denis kereszteződése 1745-ben. A képeket a rajzlap hátoldalára festették. Pompás tűzijáték második József tiszteletére. A kínai Nantung városa 1781-ben. A velencei Szent György sziget a Szent Márk térről. Perforációk emelik ki az itt látható palota építészeti díszeit. Hajótörés. Edward Orm 1807-ben írta könyvét az átvilágítható képekről. A hátoldalon megfestett ábrázolásokat az átvilágítás teszi láthatóvá. Ugyanez a kép hátulról. Spooner továbbfejlesztette ezt a technikát átvilágítható és egymásba átalakuló képeivel.
Sie hinreisen. Hova kívánnak utazni? Zum Feuerwerk. Tűzijátékot nézni Versailles-ba? Zur A Themse. londoni Temze-partra? An den Strand. Vagy a Dieppe tengerpartra? Das Poli. Le Maire 1851-es polioráma panoptikuma. Heilige. Karácsony este valahol Angliában. Ausflug nach. Kirándulás Londonba. Viele Panoramen. Számos panorámakép származott a kukucska dobozokból. Dieses Rollen. Walker 1880-as panoráma tekercsének előképe Lauterburg 1781-es Eudofus-ikonja volt. 80 zum Vorbild. Die Az Hinterlust. átvilágítás arra is szolgált, hogy a beavatottak számára feltárja a rejtett információt. Dia-Projektoren. A Laterna Magica helyét idővel a diavetítő vette át. ...1800. 1823. Utazás Hamburgból Altonába és vissza. Das doppelte Länge. Zur kettős panorámaképének szélessége 7 cm, hosszúsága 5 méter. Mit dem Blick. A hintóból körültekintve útra kelünk a Millern tórnál. Wir kommen jetzt. Megérkezünk a Hamburgerbergre, Hamburg vidámparkjába. Dem Trichter. Elhaladunk Bolt mutatványos bódéja mellett. Ebben mutatja be Camera Obscuráját. Zu den Moritz. Nagy festett vászon háttér előtt fellépő énekesek és kötéltáncosok.
Martin Engelbrecht 1700 táján Augsburgban készítette Perspektíva színházát. A teret mélységében igyekszik bemutatni. A nézők szórakoztatására a Kukucska doboz oldalnyílásain át váltogatta, kibetologatta a perspektívikus ábrázolás különböző részleteit. Nézzenek szét Velencében, kószáljanak a Szent Márk téren. Mi most egy időre búcsút veszünk önöktől. Egy hét múlva ugyanitt találkozunk. A mozgó képtől a mozgó képig. Második rész. Fényképezte Bernd Appenmoor és Christoph Schlingensief. Narrátor Kaló Flórián. A magyar változat a Magyar Televízió megbízásából a Mikroszinkron műtermében készült. Munkatársak Sarodi Tibor, Kovács Gábor, Fehér Tamás, Takácsi Gizella. Zene Anthony Moore. A film a Nekez gyűjtemény filmtörténeti anyagának felhasználásával készült. Írta és rendezte Verne Nekes. Itt vagyunk ismét Velencében, vagy pontosabban egy Velencét ábrázoló Kukucska dobozban. Bizonyos Martin Engelbrecht készítette még 1700 táján Augsburgban. Hasonló térábrázolásra törekszik az összehajtogatható panorámakép is. Ez a nápolyi panoráma 3 nézőpontból szemlélhető. (1789) a holnap világa, New York. A Petit és a Grand Palais, valamint a 3. Sándor híd Párizsban. A Temze alagút látképe Viktória korabeli alabástrom kukucska tojásban. Átvilágítható félkör alakú perspektívikus tájképek. A Vezúv. Nansen a sarkvidéken. Széthajtogatható képeskönyv.
Dombornyomatos fémlemez Görögországból. Relief, Dombornyomatos képeslap, im Bild képeskönyv als Mond, és holdtérkép. die drei Háromdimenziós kártya az új mozgatásával kell életre. das Bergwerk, A svédországi Falun bányája perforált képeskönyvben. eine Hamburger A perforált képeslapon az ujjak mozgatása erősíti a térhatást. die Lochkarte als Maske, Perforált képeslap, mint maszk. der Hohlspiegel, A homorú tükör lebegő tárgy benyomását kelti. Wheatstone 1838-ban találta fel a tükrös, Brewster 1849-ben a lencsés sztereoszkópot. beide sind Mindkét rendszer egy-egy éppen csak eltérő képet tár a szemlélő jobb, illetve a bal szeme elé. unterschiedliche Bilder, die im Ezek azután a néző agyában állnak össze egységes, térbeli látvánnyá. ein Parallaxen A két különböző látószögből felvett kép a nézőkében nézve háromdimenziós benyomást kelt. Stereo, 1850 táján készült kézzel festett sztereodagerotípia. Stereobild, Különböző mesterek által készített sztereoszkópikus felvételek. hinterleuchtete Átvilágítható sztereoszkópikus képek. eine Stereo, Széthajtható sztereoszkópikus képeslap két lencsével. ein seltenes A mozgást utánzó sztereoszkópikus kép ritka korai példája. die Tennis A teniszütők különböző helyzetben vannak. das Stereotaumatron, A sztereotaumatróp az almát és a narancsot egyetlen tárgyá olvasztja össze. ein Medizin, Ez az orvosi műszer a binokuláris, vagyis a kétszemű látás vizsgálatára szolgál. das Anaglyphen, Az úgynevezett háromdimenziós képek érzékelését segíti elő a piros-zöld vagy piros-kék szemüveg. Filter, Szemüvegek a háromdimenziós képek élvezetéhez. ein Hologramm, A hologram szemüveg nélkül is térbeli élményt nyújt. gesehen werden kann. Zurzeit ist der Räum Holografikus filmek ma még nem léteznek, meg ne tévessze önöket. bewegte Ezek a mozgó hologramok csak filmes utánzatok. Es wird noch Még várnunk kell egy ideig, hogy a technikai akadályok leküzdése után holografikus filmeket élvezhessünk.
bis es den holographischen Film geben wird. Der Zauberer Hotchkiss, a bűvész is érzékelésünk lassúságát használja ki. Úgy látszik, mintha lefejezné a hölgyet. Valójában a kard az óra járásával megegyező irányban futja körbe a korongot. Olyan gyorsan, hogy csak az első és utolsó fázist érzékeljük. Szemléletes példa annak bemutatására, hogy a szemünk megőrzi a látott képeket. A család hosszú ideig nézte mereven a vörös ördögöt, azután felnéznek a fehér mennyezetre, ahol az ördög utóképét látják a vörös kiegészítő színében, zölden. Önök is kipróbálhatják, nézzék mereven a boszorka bibircsókját, ne mozgassák a szemüket. Most koncentráljanak az orrnak erre a pontjára. Greta Garbo negatív képe az agyunkban pozitív képpé változott. Az utóképhatást Ptolemaiosz figyelte meg először, Krisztus után 150 körül, de ez feledésbe merült, hogy azután 1750-ben Darcy újra felfedezze. Egy kötél végére kötött izzófadarabot forgatott gyorsan a sötétben. És egyetlen fénypont helyett izzó kört látott. A szemünk nem képes követni a sebes mozgást, ezért látjuk a filmet mozgókép folyamnak, és nem állóképek sorozatának. A képek összeolvadásán alapuló Viktória korabeli játék. Nézzék, mintha úszna a halacska. Newton 1660 táján tanulmányozta a színek összeolvadását. Arra az eredményre jutott, hogy a fehér szín tartalmazza a szivárvány minden színét, és ha valamennyit egyszerre gyorsan forgatjuk, fehér színt látunk. A tupi kaméleon vagy kaméleon pörgettyű elvét már 1765-ben leírta Noléa B. Amikor egy tárgy nagy gyorsasággal pörög a szemünk előtt, olyan alakot és méretet tulajdonítunk neki, amelyekkel a valóságban nem rendelkezik. Madár, kalitka, madár a kalitkában. A taumatrópot az angol dr. John Ayton Paris találta fel 1826-ban. Ugyanabban az évben, amelyben Niepce-nek először sikerült rögzítenie egy kamera obscurával felvett fényképet. A taumatróp vagy varázskorong olyan gyorsan váltogat két különböző képet, hogy azok a szemünkben egyé olvadnak. Jelentős mérföldkő a filmhez vezető úton.
A pörgetéskor a betűtöredékek egyolvadva adják ki a szöveget, szeress engem. Spanisches Spanyol rázós varázskorongok. Das Taumatrop. A taumatróp elvéhez hasonló az az átalakulás, amit a kínai Netsuke figurákon láthatunk, Chinesischen Netzike-Figuren. Bei diesen indischen és az indiai Mika ábrázolásokon. in diesem És ezen a holland levélen. Ez volt az első újságok egyike. ein altes Nézzék csak ezt a régi varázskönyvet. Doppelbild. Kettős képmások. Streifen. Meggendorfer húzogatós képe. Loch. Perforált képeslap. Postkarte. Tréfás képeslap. Streifen. Csikokra osztott húzogatós képeslap. Faltkarte. Hajtogatós képeslap. Ziehkarte. Húzogatós képeslap. Scharnierkarte. Áthajtós képeslap. Das Taumatrop. Taumatrópikus rejtvény. A kellemes jelenet katasztrófába torkollik. Dieses griechische Görög varázskönyv. A piros szűrő hatására alakul át a kép. als Hinterlauf. Átvilágítható kép. Die bemalung A hátsó oldalán van megfestve. mit Linsen. Lencseprizmás animáció. Als Schiebe. Húzogatós diaképek a Laterna Magikából. Das Taumatrop. A taumatróp teljesen különböző képeket olvasztott egyé. Éppen ebben állt érdekessége, de nem volt képes a folyamatos mozgás bemutatására. Ehhez sokkal több egymástól alig különböző képre volt szükség. Zueinander bedurft. Es ist ein uraltes Az ember ősi vágya, hogy életet leheljen a holt anyagba. Heron von Alexandriai Héron már Krisztus előtt 100 körül létrehozott egy mechanikus színházat. Mozgatható alakokkal, tűzzel, vízzel, mennydörgéssel, villámlással és tengeri hullámokkal. Talán ezek voltak robotjaink és mechanikus játékaink fenséges, ám elfeledett előfutárai. Die Versuche A papírképek életre keltésére már a 17. században történtek kísérletek. eine englische Angol képeslap kihúzható figurával. auf der Fahrt nach Úton Monakóba.
Die Rückkehr. majd úton hazafelé. Damian húzogatós képeskönyve. Die verschiedenen Arten. Lothar Maggendorfer a képi animáció legkülönbözőbb formáival kísérletezett szinte az első filmekkel egy időben. Gelegentlich Olykor finom homokszemcséket is felhasznált. der Nürnberger. A Nürnbergi tölcsér. Das Straßburg. A Strasburgi székesegyház órájának forgókorongos ábrázolása. Der Patio. A faciográf miniatűrlánccal rajzolt különböző formákat. Die Ketten. Láncanimáció egy perforált képeskönyvben. Der griechische Wackel. Rúgóra mozgó fejek egy görög képeskönyvben. Spanisch. Spanyol papíranimáció. Dank ihrer A ausgeklügelten Laterna Magikák bonyolult szerkezetek felhasználásával folyamatos mozgóképeket is vetíthettek. Drehbild. Forgómozgás. Ziehbild. Húzogatós kép. Ziehbild. Húzogatós kép szemmozgással. Hebelbild. Emeltyűvel mozgatott kép. Das Kaleidoskop. A kaleidoszkópot, vagyis a szép kép nézőkét a skót David Brewster találta fel 1816-ban. Das Designoskop. A dezignoszkópban is 60 fokos szöget zár be két tükör, mint a kaleidoszkópban, és a minták végtelen változatosságát hozza létre. Ein Schatten. Árnyszínház absztrakt fényhatásokkal. Das Polymorph. A poliomorfoszkóp, mindössze két példányáról tudunk. Das Chromatop. A színelmélet forgóképes lapon. Das Chromatop. A kromatróp, Henry Langdon Child színes korongja.
Angeregt 1832-ben Feredé korongján felbuzdulva Joseph Plateau Brüsszelben és Simon Stampfer Bécsben egymástól függetlenül találta fel a fenakisziszkópot. Stampfer stroboszkópnak nevezte el. Angliában fantaskóp néven ismerték. Ez a korong mutatott be elsőként a filmhez hasonló folyamatos mozgást. Egymást követő, egymástól alig különböző képek segítségével keltette a mozgás illúzióját. 1833-ban Horner feltalálta a dédalumot, vagy zoetrópot, amit varázsdobnak is neveztek. Itt a mozgásfázisok végtelenített sorát a korong résein keresztül figyelhetjük meg. Látunk egy képet, aztán semmit, majd egy újabb, alig különböző képet, ami a mozgás illúzióját kelti a néző agyában. Bewegung erzeugt wird. Emil Reynaud 1877-ben Emile Reynaud elkészítette praxinoszkópját. Itt már tükörrendszer segítségével áll össze a végtelenített mozgókép. A rések közötti sötét szakaszok funkcióját itt a meghatározott szögben elhelyezett tükrök veszik át. Két évvel később Reynaud az alakokat már tükrökkel a mozgó figurák mögé varázsolt háttér előtt mozgatja. 1880-ban azután sikerült a képeket kivetítenie. 1892-től közönség előtt mutatta be kézzel festett filmszalagjait a Musée Grévin-ben. 13. Gergely pápa rejtett portréja egy 1583-ból származó tabula scalátán. A kép egy bizonyos szögben elhelyezett tükörben válik láthatóvá. A montázs és a rejtett információ lényeges szerepet kapnak majd a film kifejező eszközei között. Spanyol triszcenoráma, angol könyv él. A mai sorokból összeálló tévéképek előfutárai. A Müriorámát Jean-Pierre Bré találta fel 1802-ben. Csíkokból összeállítható panorámakép, amely a képrészek függőleges irányú átrendezésével újabb és újabb tájképeket varázsol elénk. Ha 3 milliárd ember minden másodpercben új kombinációt alakítanak ki, 16 millió évre lenne szükség, hogy végigpróbálják az összes változatot.
Vízszintes irányú montázs. Elfordítható fejű alakok. Verbeek képregényének alulról és felülről mást mutató fantáziaképei. Képeslap, mint képrejtvény. Perforált képrejtvények. Arcimboldo képeit utánzó portrék. Betűkből összeálló kép. Pontokból összeállított, színlátást ellenőrző szemészeti eszköz. Sziluettoszkóp. Az egymásra helyezett körvonalak mögött is felismerhető a nyúl alakja. Ez a többszörös expozíció előfutára. Meglepően korai, 1700 körül keletkezett holland festmény. Mindig más és más képpé alakul át. A montázs elvén alapuló varázskönyvecske. A rácsszerű perforáció a mozgás látszatát kelti. Láthatóvá tesz.
Leleplezi a hölgyet. És mozgásra bírja az állóképeket. A momuszkóp lényege egy tükör, ami életre kelti a fotót. A festő Lautenburg 1760 körül festett pergetős könyveskéje, a zsebmozik előfutára. A lapok pergetésével kelti a mozgás látszatát. Skladanowskinak, a film német feltalálójának fő bevételi forrását a filmkamerával felvett pergetős képek eladása jelentette. ...1898-ban, 3 évvel első filmbemutatójuk után hozták létre a Lumière fivérek a kinórát. Marie 1882-ben dolgozta ki a kronofotográfia módszerét, ami számos művészt, így Hodlert hasonló képek alkotására ösztönözte. 1878-ban Muybridge-nek sikerült 30 fényképezőgép segítségével különböző mozgásfázisokat rögzítenie. Ezeket 1880-ban saját tervezésű zoopraxiszkópján ki is vetítette. Párizs 1895. A Lumière fivérek első nyilvános filmvetítése. Az egyik első német vetítőgép, Mester kinematográfia. Meghajtó szerkezettel ötvözi a Laterna Magicát és 35 mm-es filmet vetít. Az egyik első filmplakát. Színezett film. Utólagos kezeléssel próbálták a színek illúzióját kelteni. Gyermekvetítőgép papírfilmmel. És nyomtatással előállított celluloid filmmel.
Pathé Baby az első házi filmkamera, 9,5 mm-es filmmel. A Bolex első 16 mm-es kamerája 1928-ból. A filmezést nem egy valaki találta fel. Már időhiányában sokakat nem említettünk filmünkben, idézzünk fel néhány nevet. Uhatius, Anschütz, Jansen, Edison, Dixon, Goodwin, Friese-Greene és Le Prince. Ők is sokat tettek azért, hogy a mozgó képből mozgókép legyen.